A Syneron Candela Akadémián vagyunk, ahol a piacvezető legnagyobb amerikai cég mutatja be a lézerkészülékeit. Mindenféle testformáló, alakformáló, szőrtelenítő berendezéseket forgalmaznak. Minket, amit igazából érdekel, az az intim lézer, amelyik stresszinkontinencia kezelésére, hüvely, renyheség kezelésére szolgál. Ez a lézer alkalmas arra is, hogy a hüvelyi atrófiát kezeljük, vagy a hüvely előesést, de a hüvely kimenetnek, a személyremenésnek a megfiatalítására is alkalmas. Ezt a berendezést az Isten egyik klinikán, az Intim klinikán fogjuk használni. Az első berendezés, amelyik Európába érkezik, az hozzánk kerül. Remélhetőleg egy héten belül elkezdjük a munkát vele. Addigra még haza is kell érnünk. Mik a tapasztalatod az itteni konferenciával kapcsolatban? Ez a kétnapos konferencia rendkívül átfogó ismereteket adott arról, hogy milyen veszélyei is vannak a lézernek, amire mindenképpen nagy mértékben kell odafigyelni. Az némi meglepetést okozott a számomra, hogy az itteni előadások még klinikai vizsgálatokról is szóltak, és nagyon kis esetszámról. Nálunk már ennél jóval nagyobb, 10-szer nagyobb esetszámról beszélhetünk, és nem klinikai vizsgálatról, hanem valódi kezelésekről. Úgyhogy hát ettől függetlenül nagyon érdekes volt, főleg a bőrgyógyászati kérdésekben az, hogy a szövődményeket hogy lehet elkerülni, és ebből a szempontból a tanulságokat nekünk is célszerű levonni. Ugyan eddig is mindig inkább óvatosabban kezeltünk, mint túl gyorsan, de ezt a tanulságot megfogadjuk, amit itt a tudomásunkra hoztak. Fejszereltségben hogy látod, hogy helyezkedünk el a nemzetközi piacon? Hát pillanatnyilag, ahogy itt az akadémián élő betegeken bemutatták a kezeléseket, ahhoz képest a saját felszereltségünk ugyanolyan színvonalú. Semmiben sem maradunk el az amerikai elvárásoktól. Ez egyben azt jelenti, hogy amerikai vendégeket is várunk a klinikára. Köszönöm szépen!